Sziasztok, itt is lehet egy új videó, és ebben a videóban ugye a 10 feliratkozót szeretném megköszönni. Azért mondtam, hogy 10, mert majdnem 10 000, nem, mert hát azért vannak azért a fölötti feliratkozóinak, a fölötti, mármint úgy, ja, értitek? Na, hát akkor már 10 velem tartotok. Gyerekek, el sem tudom mondani, hogy milyen boldog vagyok. Egyszerűen erre szavak nincsenek, úgyhogy akkor változott a terv. Nem az öcsém fog csatlakozni. Tudom, hogy azt mondtam, de nem. Ákoska 2003 fog csatlakozni, az akivel, akit PvP-t is csináltam. YouTube csatornája van, arra még külön videót fogok csinálni. Hát is igen, ugye nagyon szépen köszönöm azt. Lehet, hogy aki PvP videómból laggolt, nem tudom, hogy miért csináltam eddig, nem tudom. Úgyhogy igen. A nyaralásomról fogok menni augusztus, kicsit ellátom a síromat, úgy látom. Augusztus 7-8 valamelyik, így indulunk és Sárvára végre, és ott töltünk 5-4 napot, igen. Lehet, hogy most jön egy komment, vagy hát ugye láttam egy gyerek kommentjét, hogy nagyon jó videós vagy. Olyan öröm eltelt bennem, hogy csak mert végre egy komment, egy rohadt komment érkezett. És nagyon hálás is vagyok neki, és ebben a videóban válaszolok is neki. Akinek van mesteremcés akkuntja, megmesteremcézik, megnyílt, alá fog nyílni egy szerverem, Minecraft szerver 1.8, én a tulajdonos vagyok, én fogom kombinálni személyesen, a neve Lantercraft, erről videót is fogunk csinálni, az építés, event építés, stb. Mint ahogy, ha jól tudom, akkor van Stimus PvP-ről fönt egy event építés. Elnézést, csak már úgy 12 van, úgyhogy azért a másik is átásíthat. Nem gyerekek, én is lett volna ez a videó. Hát igen, akkor sziasztok!